Sedum herbstroidét szeretném önöknek bemutatni teljes pompájában a virágzás során. Augusztus vége, szeptember eleje van, és hát ez a nagyon fantasztikus, tulajdonképpen ilyen 40-60 cm-es, 40-50 cm körüli ívelő, látszik, ahogy így most végig pásztázza a kamera, meg egy picit le is lassul rajta, ugye ilyen méhek, poszméhek, ilyesmik látogatják meg. Hát kérem szépen, aki igazi élőlényekkel, izgő, mozgó, zizegő, bizsergő, zsizsegő, bogarakkal teli kertet szeretne, egy igazi élő kertet, annak kérem szépen mindenképpen ezt a Sedum herbstroidét, ezt javaslom. Kérem szépen, ez a növény tökéletesen alkalmas arra, ez az évelő növény, igénytelensége, szárazságtűrése, napfénykedvelése okán, hogy kiváló, évelő, virágzó, szegény növényként szegélyeket, a kertünk határait vagy elvásztó vonalait megalkossuk vele. Nekem gyerekkoromban ez volt az első növény, amivel kezdtem foglalkozni, hát még óvodás voltam, amikor így fogtam, és akkor ilyen darabokat vágtam le belőle, és akkor azokat szépen ilyen dugványozással szaporítottam, úgyhogy hát gyerekkel is kiválóan lehet vele játszani, ilyen kis darabokat kell belőle levágni, és akkor bele lehet kérem szépen tenni a földbe, és akkor meggyökere sedik. Egyébként pedig ugye nagyon szépen visszahúzódik, és ha most picit közelebb jönnek, akkor lehet látni, hogy ott vannak a tavalyi levágott szár részek. Tulajdonképpen nagyon szépen visszahúzódik, tehát amikor jönnek a fagyok, akkor ugye elfagy, visszafagy, és a talajban, talaj közelében ugye áttelel a Sedum herbstroide is, és egyébként pedig ezzel a fantasztikus virágzatával, virág özönével hálálja meg a gondoskodást, amely hát tulajdonképpen nem merül ki másban, mint hogy jó helyet választunk neki, laza, homokos, jó vízáteresztő, könnyen felmelegödő talaj, és akkor kérem szépen kertünk egyik leghálásabb évelője lehet.